létem, ha végleg lemerült, ki imád tücsök hegedűt? Lángot kilehel deres ágra, kifeszül föl a szivárványra. Lágyhantú mezővé a szikla csípőket, kiöleli sírva. Jézusom, az a pasi még szebben zongorázik, mint én. Hogy lehet az, hogy én nem muzsikus lettem? És akkor édesapa olyan hatású épületeket csinált körülöttem, előbb már részben felhangzottak, amik elámítottak engem, és azt mondtam, hogy magamban, hogy Istenem, én az az érzésem, hogy mint zongorista nem leszek olyan súlyos az országomban az emlékképei között, mintha megmaradok építésznek. És édesapám azt mondta, hogy kisfiam, ettől még félek. Nem attól, hogy te nem leszel mondjuk kiváló építész. Ettől nem félek, mert úgy érzem, hogy nagyon tudsz rajzolni, nagyon tudsz elképzelni dolgokat, és a lelked teri van tárgyak szépségével, épületek szépségével, mindenféle szépséggel. És ha te zongorista maradnál, amilyen furcsa érzékeny lelked van, és sokat szeretsz piálni, az az érzésem, hogy te hamarabb meghalnál. Pirinszky János, te győzz le! Te győzz le engem éjszaka! Sötéten úszó és laza hullámaidba lépek. Tűnődve benned görgetik fakó szívüknek terheit a hallgatak szegények. A foszladó világ felette változó és mégis egy szelíd örök vigasz vagy. Elomlik minden kívüled, mit lágy erőszakot kivet. Elomlik és kihamvad. De élsz te, s égve hirdetik hatalmat csillagképeid, az ősi néma ábrák, akár az első angyalok, belőled jöttem és vagyok. Ragadj magadba, járj át! Feledd a hűtlenségemet. Legyőzhetetlen kényszerek vezetnek vissza hozzád. Folyam légy, s rajta én a hab. Fogad betékozló fiat, komor, sötét mennyország. Kész. Akkor búcsúzóul én is elmondom, amit rólad írtam. Az a címe, hogy apám. Néha egymás után kétszer is felhív telefonon, mert elfelejtette, hogy az előbb már beszéltünk, pedig az idő kezdete óta ő igazgatja a csillagokat és a bolygókat, hogy azokban az érdekes alakzatokban szikrázva világítsanak az éjszaka vastag fekete bűvészköpenén, és közben persze fekete, sűrű rosti ronágacskákkal szövi tele a kopasz öregfák sziluettjét, hogy lombjuk vesztetten is még egyszer újra kócos kamaszokként hajladozhassanak a hófehér rajzlapokon. Köszönöm szépen!